Üdvözöllek! Én Fejes István vagyok, a Success Online Klub tulajdonosa, megalkotója, létrehozója. Nemrégiben láttam egy weboldalt, amely szerint az interneten most online aranyláz zajlik. És hogy az emberek nem aranyat, hanem online üzleti lehetőségeket keresnek, amivel anyagilag függetlenekké válhatnak. Igen ám, de ezekhez az online üzletekhez megfelelő eszközök és megfelelő tudást szükségeltetik. Éppen ezért hoztuk létre ezt a klubot, hogy ezeket az eszközöket és azt a tudást számodra átadjuk, amit közel 6 év interneten eltöltött idő alatt felhalmoztunk, és amelyekről tudjuk, hogy működnek, hiszen mi is ezek alapján dolgozunk. A rendszerünk 2 részből áll, egy ingyenesből és egy fizetősből. És hogy miért? Hát azért, mert az emberek egy része eleinte nem szívesen ad ki pénzt olyan anyagokért, amiről nem tudja, hogy megérje neki vagy nem. Más emberek ugyanakkor meg azt gondolják, hogy amiért nem kell fizetni, az egyáltalán nem is ér semmit. Ezeket a dolgokat is figyelembe véve lehetőséget adunk mindenkinek, hogy ingyen belenézhessen a munkánkba, és döntse el, hogy neki megér-e annyit, amennyibe a fizetős oldal kerül. De ez még csak egy része a dolognak. Ha valakinek tetszik az, amit csinálunk, és azt szívesen kínálná másoknak is, lehetősége van csatlakozni partnerprogramunkhoz, és ezáltal nagyon jó pénzkereseti lehetőségre szert tenni. Mi adjuk az online eszközöket, természetesen a hozzávaló tudással együtt, te pedig segítesz más embereknek, hogy ezekkel az online eszközökkel pénzt tudjanak keresni, egyszerűen csak azzal, hogy meghívod őket a klubba. Cserébe mi nagyon magas jutalékot fizetünk ki, ez kb. 80%, és ezt 5 szinten keresztül. De erről majd egy kicsit részletesebben beszélek. Először is nézzük meg, hogy hogyan lehet regisztrálni. Azon az ajánlói linken, amit kaptál, erre az oldalra fogsz jutni. Itt látni fogsz egy kis online videót, ami nagy segítséget nyújt a regisztrálásban. Mielőtt azonban regisztrálnál, nézzünk széjjel egy kicsit az oldalon. Hát először is ugye van rajta egy üzleti terv, erről majd részletesen fogok beszélni. Ez egy videós anyag, illetve ott van rajta a Success Online Klub oktatási tervezete, ezeket majd megnézheted. A második része ugye a regisztráció, ezt az előbb mondtam, itt van egy kis videó, amit érdemes megnézni, aztán pedig értelemszerűen ki kell tölteni a piros csillaggal megjelölt részeket. A következő a kapcsolat. Ebben itt a tulajdonosnak az elérhetőségei vannak, ez ugye jelen esetben én vagyok, tehát itt van az elérhetőségem, és itt van a cégbejegyzés, tehát lehet látni, hogy a Success Online Klub egy hivatalosan Angliában bejegyzett cég. Aztán itt van a klubtagsággal járó anyagoknak a letölthetősége, tehát itt ezeken az oldalakon, vagy ezeket az oldalakat lehet majd a klubtagsággal együtt letölteni. Ez természetesen csak ugye miután hivatalosan, rendesen klubtag lettél. Itt lehet látni, van egy számítógépes tanfolyam, ami a számítógép hardveres felépítését fogja neked megmutatni. Aztán lesz egy személyiségfeltő tanfolyam, ez a pénzügyi bőség feltárása, amelynek az ingyenes része megtalálható a másik oldalunkon, amit majd később meg fogok neked mutatni, illetve aznak a továbbfejezett változata, ez a pénzügyi bőség feltárásának az első szintje, ez pedig az első 2 rész van már meg magyarul, a többi pedig angolul, aztán pedig folyamatosan majd le lesznek ezek fordítva, és magyarul is elérhető lesz. Aztán az Advanced System Care-nek a működéséről és telepítéséről, ez egy rendszer elemző, rendszer működtető, optimalizáló program, amely elengedhetetlenül szükséges ahhoz, hogy a számítógéped normálisan működjön. Aztán a számítógép újratelepítése után, vagy telepítésekor milyen programokra lesz szükséged, és ezeket honnan tudod beszerezni. Itt elsősorban vírusírtókra, képszerkesztőkre, Office-ra gondolunk, aztán néhány olyan alapvető programra, ami gyakran elmarad, például a VLC videólejátszó, az Adobe Flash Player, az Adobe Reader, a Total Commander, a WinRAR, egy tömörítő program, aztán íróprogramok, a Mozillával kapcsolatos
tudnivalók. Van egy új lehetőség a Mozillában, amivel a jelszavakat vissza lehet például hozni. Ez teljesen egy újdonság, ezt még csak most lehet elérni. És aztán nagyon-nagyon sok más program telepítése és működése és helyettesítése esetleg ingyenes programokkal videós formában. Tehát ezek az anyagok mindegyike videó formában érhető el, és nagyon könnyen megjegyezhető. Aztán lesz egy online, illetve van már fent egy online angol nyelvtanfolyam, ez egy ingyenes rész, teljesen ingyen van, és aztán tervezünk egy olyan angol kiscsoportos nyelvtanfolyamot, ahol akik komolyan gondolják az angol nyelvtant, azt tovább tudják majd képezni magukat. Ez már nem ingyenes lesz, de ez nem is tartozik tulajdonképpen a programhoz. Aztán a tőzsdei alapok tanfolyam, ez is szintén egy ingyenes rész, amelynek lesz egy gyakorlati bemutatója is, illetve ennek is lesz egy továbbfejlesztett változata, ami szintén már nem a klubnak a része, hanem egy teljesen más dolog. Aztán számmisztika és egyéb ezoterikus tanfolyamok és még nagyon sok minden mást a tagok igényeinek megfelelően. Tulajdonképpen most ebben a kis videóban ennyit szerettem volna neked megmutatni, aztán a levélnek az alján megtalálod majd az én elérhetőségeimet, illetve a programunknak az ingyenes részét, tehát oda lesz írva a programnak az elérhetősége, és ott is lesz egy regisztrációs segédanyag, és akkor ott ingyen hozzájuthat azokhoz a programokhoz, amelyek alapfokon elsajátíthatóak, és nagy segítséget jelentenek számodra a munkában. Tehát köszönöm, hogy meghallgattál, várd a következő levelemet, abban fogok majd beszélni az üzleti tervünkről, tehát hogy mit, miért és hogyan kell itt ezen az oldalon csinálni. Köszönöm, hogy meghallgattál, további szép napot neked, szia!